Hogyan találkozott a Zöld-sziget állatmenhellyel? Mióta elkötelezett ennyire itt Török Bálinton az állatvédelemért? Hosszú évek óta a német Dornsdorfi állatmenhelynek a fővédnöke, és ezen keresztül találkozott ugye Magyarországgal is, illetve nagyon sok külföldi országgal, ahol foglalkoznak az állatvédelemmel, így került Magyarországra. Szeretnének egy olyan állatvédelmet itt is megvalósítani, és egy olyan gyakorlatilag menhelyrendszert megvalósítani, ami tényleg az állatokról, az állatok ellátásáról, Európai Uniós előírásoknak megfelelően működik. És erről szólt ez a mai tárgyalás is, amit a polgármester úrral bonyolítottak le. Hogyan értékeli a tárgyalások kimenetelét, és mi lesz ebből, hogyha minden megvalósul? Hát gyakorlatilag ugye van egy rövid távú cél és van egy hosszú távú cél. Nagyon reméli, hogy a rövid távú cél ugye a közösségnek az anyagi támogatása az állatmenhely részére hamarosan megvalósul. A hosszú távú cél az, hogy kapjon egy olyan területet, ahol az állatok megfelelő körülmények között legyenek tartva. Ez azt jelenti, hogy most a polgármester úrtól azt az ígéretet kapta erre vonatkozóan, hogy az elkövetkezendő fél évben mindenképpen gondoskodni fognak a területről, ahová át tudják a teljes állatmenhelyet telepíteni. Nem csak egy város tud segíteni az állatmenhelyen, hanem maguk a városlakók is, akik itt élnek. Mire van szükség a Zöld-sziget állatmenhelynek ahhoz, hogy problémamentesen és jól üzemeljen? Hát amire egy állatmenhelynek és az állatoknak elsősorban szükségük van, az ugye nyilván az, hogy legyen táplálékuk az állatoknak, fűtve legyen egy állatmenhely, megfelelő körülmények legyenek teremtve, és ami még ennél is fontosabb, hogy ezek az állatok örökbe legyenek fogadva olyan családoknál, ahol szeretetben vannak, ahol gyakorlatilag, mint a gyerekek úgy vannak kezelve, hát hiszen ők is élőlények, tehát ne láncon, ne garázsban, ne pincében, ne az udvar végében legyenek tartva, hanem be tudjanak ők is illeszkedni a családba, szeretetet és foglalkozást kapjanak. Mikor egy hercegnő valahol ellátogat, mint például ide Török Bálintra, azért az emberek felkapják a fejüket. Hogyan látja az önmunkássága, mennyire segít egy másfajta látásmódot adni az állatvédelemhez? Mik a tapasztalatok, hiszen már régóta elkötelezett ez iránt a téma iránt? Gyakorlatilag ő is az állatvédelem mögé áll teljes mértékben, és ezzel egy példát mutat az emberek számára, mert nyilván nem feltétlenül van mindenkinek lehetősége arra, hogy magához vegyen egy kutyát, de akár úgymond keresztszülőként közreműködhet, hogyha ellátogat az állatmenhelyre, elviszi a kutyát sétálni, aztán visszaviszi, havonta egy jelképes összeggel támogatja azt a kutyát az állatmenhelyen belül, akár a gyerekekkel ez egy hétvégi program is lehet. Tehát nem feltétlenül arról szól, hogy most mindenkinek feltétlenül rohanni kell egy kutyájára az állatmenhelybe, de meg lehet ezt másképpen is oldani, hogy ezek a kutyák szeretetet is kapjanak, törődést is kapjanak, és támogatást is kapjanak. De miért pont az állatvédelem? Miért nem mondjuk a sport, vagy bármi más? Azért, mert az állatvédelem az gyakorlatilag nem egy önző dolog. Tehát nyilván a sport jót tesz a léleknek, a testnek, az erőnek, de ő ezáltal nem csak egy lelket, hanem 2, 3, 4, 5, nagyon sok lelket tud megmenteni, szeretni és támogatni, és értük tesz valamit, nem saját magáért. A hercegnő azzal a kéréssel kereste meg önkormányzatunkat, hogy biztosítsunk egy területet kutyamenhely részére. Ebben a pillanatban tudjuk, hogy a pistály alatt helyezkedik el ez a kutyamenhely, budaörsi kutyamenhellyel együtt, tehát egymás mellett vannak. Ők külön azzal a kéréssel fordultak hozzánk, hogy példát mutatva Magyarországon hozzunk létre egy olyan török bálinti kutyamenhelyet, úgyhogy az önkormányzat biztosít ennek egy területet, ahol ez problémamentesen tud működni, tehát nyilván a lakókörnyezettől egy kicsit távolabb, és ezt a kutyamenhelyet mi a jövőben támogassuk majd. Ez olyan lenne ez az intézmény, ami egész Magyarországon minden település számára példát mutatna, hogy hogyan kell a kutyákat tartani. Hogyan lehet ezt rövid távon elősegíteni, hiszen elég sokan tartanak kutyát Török Bálinton, elég sokaknak szívügyük az állatmenhely. Hogyan tud egy egyszerű hétköznapi állampolgár segíteni azon, hogy rövid távon az állatmenhely színvonala emelkedjen? Hát egyrészt ahhoz, hogy az állatmenhelyen ne olyan sok kutya legyen, ehhez kellene egyébként a török bálintiak közreműködése úgy, hogy odafigyelnek a saját kutyáikra, és felelősséggel gondoskodnak róluk. Tehát a kutyák szaporodásáról, a csippel való ellátottság nagyon fontos, és hogy tényleg a felelősségük
nőjön ebben a kérdésben, mert az tarthatatlan, hogy jó néhány belterületi részen, meg akár külterületi részen is, hogy szabadon kutyák kóborolnak Törökbálinton, azoknak nincs rendes gazdája, nem akarok senkit megbántani, nem arról beszélek, hogy egy kutya elszalad egy macska után, vagy egy szilveszteri petárdázáskor sajnos félig meddig megbolondulnak és kimenekülnek a saját udvarukról, hanem azokra gondolok, akik nem figyelnek oda megfelelően a kutyáikra. Hogyan látja a Zöld-sziget állatmenhely jelenlegi helyzetét? Mi az, amin hosszú távon lehet majd segíteni, azon kívül, hogy átköltöztetik egy nagyobb telepre? A kutyák ellátottsága az félig meddig megoldott, mert minden hónapban egyszer egy kamionnyi élelmiszer érkezik Németországból. A németországi partner kutyamenhelyről érkezik ez a segítség, ottani adományozók töltik meg a kamiont élelmiszerrel. A kérés az a terület nagyságához kapcsolódik, tehát egy nagyobb területre van szükség, ahol a kutyák szabadabban élhetnek, méltó körülmények között, mert itt azért mindent elkövetünk itt, hogy a kutyamenhely ilyen a kutyák kvázi jól érezzék magukat, de az, hogy egy nagyobb hely szükséges, az teljesen nyilvánvaló, és a másik, hogy tarthatatlan, hogy 14 napon belül a kutyákat akár el is altathatják. De a személyes érintettségem is van ebben a kérdésben, hiszen édesapám állatorvosként dolgozott éveken keresztül, és elég közel kerültem az állatokhoz helyzetemből fakadóan. Mindig tartottunk állatokat, és nyilvánvalóan ez a kérdés ez engem közelről érint.